most megkötitek a házasságot Isten szent kínálót. Kérjük az Isten áldását, halmozzon el benneteket, hogy a szeretetetek egy életre szóló, föl nem bontható, örök boldogságot fogó kapcsolat lehessen. Kedveséges pár, eljöttetek ide a templomba, hogy az Úr megfeltételje, és megszentelje szívedet szeretetét, egyházának szolgája, és a hívek közösségének színelő. Krisztus Urunk bőséges áldását adja erre a szeretetre. Egy külön szentség kegyelmével gazdagít és erősít meg titeket, hogy kölcsönös örökségben vállaljátok a házastársak szent kötelességeit. A házasság szentségének méltósága őszinte szándékot kíván tőletek. Szereljetek ezért az egyház kérdéseivel. József, megfontoltad el Isten előtt szándékodat, és szabad elhatározásból jöttél el ide, hogy házasságot is. Ígéreted, hogy leendő feleségedet tiszteled és szereted, míg a halál el nem választ benneteket egymástól. Ígéreted. Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozta a házasságokat? Elfogadom. Ígéreted, hogy Krisztusnak és az ő egyházának törvényei szerint ne feledünk el. Ígéreted. Klára, megfontoltad-e Isten előtt szándékodat, és szabad elhatározásból jöttél el ide, hogy házasságot kössz. Ígéred-e, hogy leendő férjedet tisztelel és szereted, míg a halál el nem választ benneteket egymástól? Ígéred. Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozta a házasságokat? Ígéred-e, hogy Krisztusnak és az ő egyházának törvényei szerint neveledünk el? Ígéred. Kedves egyes pár, most következik az a szent pillanat, amikor ünnepélyesen kinyilvánítjátok, hogy egymásnak házastársaim akartok lenni. Fogjatok egymással a kezet, és én egyre fonodott kezeteket átkötöm a szólával annak jeléül, hogy házastársok Isten előtt fölbonthatatlan lesz. József, nyilatkozzál Isten és az Anyaszent Egyház színelő, akarod-e a jelenlévő Klárát feleségül venni? Akarom. Mondd tehát utánam, Klára. Klára. Isten szent színelő. Isten szent színelő. Feleségül veszlek. Feleségül veszlek. Klára, nyilatkozzál Isten és az Anyaszent Egyház színelő, akarsz-e a jelenlévő Józsefhez feleségül menni? Akarom. Mondd tehát utánam, József. József. Isten szent színelő. Isten szent színelő. Feleségül megyek hozzá. Feleségül megyek hozzá. Most megkötött házasságtokat az egyház nevében érvényesnek nyilvánítom, és megáldom az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Ti pedig, kedves testvéreim, akik itt jelen vagytok, legyetek tanúi e szent életszövetség megkötésének, amely Krisztus Urunk szavai szerint fölbonthatatlan, amit Isten egyre kötött, ember szét ne választa.